Üdvözlök mindenkit, én Szilveszter vagyok, és a mai videóban nem mást hoztam nektek, mint a J-Back nyakmasszírozóját, ami TENS technológiával masszírozza a nyakamat. De mi is ez a TENS technológia? Igazából ez egy tök egyszerű, egy elektroimpulzuson alapuló technológia, ami a bőrön keresztül záródik az áramkör, és ezáltal öngerjeszti magát a szervezetünk arra, hogy olyan érzetet keltsen bennünk, mint ha masszíroznának. Kettő dolog van, amit érdemes megemlíteni, és kell is megemlíteni ezzel a TENS technológiával kapcsolatban, hogy csak és kizárólag egészséges bőrfelületen használjátok. A másik, amit fontos még megemlíteni, hogy ennek a TENS technológiának van egy olyan hátulütője, hogy a szervezetünk egy idő után emlékezni fog a masszírozás programra, úgyhogy ha lehet, váltogassátok majd a programokat, nehogy tényleg a szervezetetek megszokja, és azután már nem fog stimulálódni, és azt hiszitek, hogy a berendezésetek rossz, pedig nem, hanem a szervezetetek megtanulta, és ezáltal nem fog csinálni vele semmit, mindig egy kicsit nyomkodjátok ezeket a programokat. De nézzük is meg, mi van a dobozban, mert most már csak csépelem a szót, úgyhogy bontogassunk. A dobozban találhatunk egy darab használat útmutatót, ami teljes egészében kínaiul van írva, úgyhogy ez mehet a kukába. Kapunk még némi szóróanyagot és egy QR kódot, amit meg se szoktam nézni, mert teljesen felesleges. Van egy következő kis szóróanyag, amin a gyártási időpontot garantálja nekünk a gyártó. Nem tudom, ez miért fontos, de minden Xiaomi termékbe beteszik. Na és így néz ki bedobozolva az eszközünk, ami tartalmaz egy darab távirányítót, amit igazából én nem fogok használni és nem is akarok használni. Pont azért rendeltem ezt a G2-es verziót, hogy a Mi Home applikációban tudjam. Kuka. A dobozban van még egy USB-C típusú kábel, ami igazából a töltéséért fog felelni. 3-4 óra alatt fel tudjuk tölteni a benne lévő 1400 mAh akkumulátort, és ezáltal akár 8 napig napi 30 perces kezelést is igénybe tudunk venni, ami azért mondjuk meg, hogy nem olyan rossz. És legalul van a termékünk. Az eszközünk a 20 dekájával nem egy nehéz dolog, főleg, hogyha a nyakunkra tesszük. Dizájnra elmondható róla, hogy hozza a Xiaomi a minőséget, fehér ABS műanyagból és egy kis króm csíkkal még megspékelve, ami nekem annyira nem tetszik, megmondom őszintén. Kívül kapott még helyet, látjátok itt ez a kis gombocska, ezzel fogjuk tudni ki- és bekapcsolni, és még van egy funkciója, amit mindjárt el is mondok nektek. Belső felét szilikon gumival bélelték, és itt a tappancsoknál még ez a szilikon gumi jól hajlékony is, úgyhogy illeszkedik mindenféle nyakformára. Többen írták, és több helyen is olvastam, hogy ez összecsukható ez a dolog, de ez abszolút nem összecsukható, ne erőltessétek, mert el fogjátok törni. Mint említettem az előbb, van benne egy 1400 mAh akkumulátor, amit valószínűsíthetek, hogy itt fogok megtalálni, itt pedig mindenféle okos technika. Van egy kis fülecske, egy ajtó, úgyhogy remélem látszik a videóba, itt fogjuk tudni majd feltölteni a Type-C kábellel. Itt az idő, hogy bekapcsoljuk az eszközünket, én már a nyakamba vettem, viszont aki újonnan vásárolja, annak azért tudnia kell, hogy első körben a Mi Home applikációhoz hozzá kell adnia. Ezt tök egyszerűen meg tudja tenni, szokásosan, mint hogyha akármilyen bluetoothos eszközt adna hozzá, jobb felső sarokba egy plusz jelre nyomunk, és azután már a bluetoothon meg is találja az eszközünket, viszont ahhoz, hogy ez tényleg tuti működjön, itt van ez a bekapcsoló gomb, ez 2 funkciós, ha egyszer megnyomod, akkor fehéren világít, és a távirányítóval használhatod, vagy pedig kikapcsolod, és hosszan nyomod a gombot, akkor pedig Bluetooth kapcsolatot fog felépíteni, kéken világít is az eszköz. A nyakunkra felhelyezni tök egyszerű, kicsit be kell igazítani, nyakláncot kivenni alóla, mindenféleképpen, aki hord nyakláncot, és mint látjátok, kapcsolódni kell a Bluetoothhoz, ami meg is történt, és az applikációban nézzük, mit tudunk beállítani. A fűtését tudjuk beállítani, az erősségét 0 és 15-ös skála között, az időt, hogy 0 és 30 percig masszírozza, és masszírozó funkcióból is kapunk 4-et. Na, kapcsoljuk is be!
A nyakam már rángatózik is, pedig én egyesre rakom valami oknál fogva, viszont ha leveszem, abban a pillanatban megszűnik a kapcsolat, mivel nem záródik az áramkör. Visszateszem a nyakamra, és már működik is. Egyesre raktam, méghozzá a looping funkcióval, azaz össze-vissza kever itt a masszázs funkciókat. A következő funkció az a sima kézi masszázs, mint hogyha elmennék egy masszírozó nőhöz, és tök jól megmasszírozna a nyakunkat. Mindjárt el is alszok itt a videó készítése közben. Van egy scrapping funkció, ami én úgy gondolom, hogy egy kicsit erősebb masszázs, mint hogy egy ilyen sportorvos masszírozna a nyakamat, úgyhogy ez egy kicsit vadabbnak tűnik, és a negyedik pedig az akupunktúrás masszírozás, ami ilyen távol-keleti sztori. Ez igazából most olyan, mint hogy egy apró tükkel böködnék a nyakamat, nekem ez annyira nem fekszik. Erősségét, mint mondtam, 0 és 15 között tudom beállítani. Én most jelen pillanatban tényleg az egyesen használom, remélem látszik a képen. Még soha nem mertem 15-ösre felrakni, viszont a párom, ő a 7-es, 8-asnál is azt mondta, hogy még azért kicsit tekerjek rajta, mert ő neki az esik jól, az tűnik jónak. Az idő szempontjából, hogy egy alkalom milyen hosszú legyen, ezt nektek kell kiválasztani, az applikációban 0 és 30 perc között tudtok állogatni, viszont én csak 15 percet szoktam magamnak engedélyezni, mert tök jól ellazulok az a 15 perc alatt is. Most visszateszem a kézi masszázsra, nekem személy szerint az jött be a legjobban. Az eszközünk tényleg tudja azt, ami le van írva, tök jól megmasszírozza a nyakamat, amikor egész nap a gép előtt ülök és nektek keresgélem a kuponokat és linkeket, úgyhogy én úgy gondolom, hogy nekem személy szerint ez egy tök jó vásár volt. Amúgy is nyakfájos vagyok egy picit, mert tényleg sokat ülök a gép előtt, a munkámból is kifolyólag. Azt mondom, hogy ez a 30-40 dolláros ára nem egy égbe kiáltó összeg, hogyha minden nap egy kicsit meg tudom masszírozni a nyakamat, és nem kell elmennem és fizetni érte is, vagy krémeket, mindenféle kemikáliákat belekenni a bőrömbe és a szervezetembe, úgyhogy nekem ezt a 40 dollárt megérte, remélem nektek is megéri, úgyhogy én most még egy kicsit masszíroztatok, kicsit még itt relaxálok, és megyek, csinálom, hozom a többi videót, iratkozzatok fel a csatornámra, nézzétek az akciókat a Facebook csoportunkba, és természetesen vegyetek egy ilyet, amíg masszíroztatjátok a nyakatokat, meg tudtok nézni 2-3 videót is akár. Köszönöm szépen, hogy megnézted a videómat, további jó vásárlást, további jó YouTube-ozást, szia!